2010-es évek közepén már dübörög a buli negyed. A kis területre bezúduló hatalmas emberáradat a gazdasági sikerek mellékhatásaként problémát problémára halmoz. Ki oldja meg? Kinek a feladata? Nagy összetartó család vagyunk. Egy ilyen 3-5 évvel ezelőtt már kialakult egy nagyon jó szimbiózis. Segítünk egymásnak, ha valami apró cseprő dolgok, stb. És nincsenek ilyen egymás fúrással, nincsen benne csúnya ember, mafiózó. Följött a pultos, hogy figyelj, itt van valaki, és itt üvölt velem a pultba, hogy ez így nem mehet tovább, és azt mondja, hogy ő a polgármester. És ott állt a Humboldt a pultba, és örjöngött. Hogy képzelitek, és hogy éjszaka milyen zaj van itt, és nem tudom. És akkor másnap lett egy találkozónk a Humboldttal, és akkor rá egy hétre beindítottunk egy bagoly szolgálat nevű cuccot, amikor egyetemista kislányok meg kisfiúk kis szórólapokkal csitítgatták az embereket az utcán. Tudok mutatni, ha hátra nézzünk, olyan ablakokat, amiket mi szigeteltünk le, olyan klímaberendezéseket, amiket mi szereltünk be. Hát hiába lett megszervezve a dolog. Egyszerűen ment 1-2 évig rendesen az, hogy mondjuk reggel 7-re, 8-ra eltakarítottak mindent az utcáról. Ehhez komoly pénzeket kaptak az állami szervek vagy a kerületi takarító vállalat. Ezt mi adtuk külön. És komolyan is vettük, és fizettük a tagdíjat, és odafigyeltünk, hogy takarítva legyenek az utcák. És meg is csinálták. És egy durván egy olyan 7-8 év óta, mintha ez nem is lenne. Lenne egy távoli világ, érted, ahol vannak ilyen más szabályok, mert más az éjszaka, és akkor annak a világnak vannak ilyen nagy költei. És akkor az azt mondja, hogy figyelj, éjszaka országban létszi, ne húgyozz a földre. Ez nappal nem merül föl. Ez alapvetően béna, hogy nappali fejjel, meg nappali döntéshozatali folyamatokkal próbálják az éjszakát elképzelni és mederbe terelni. Amsterdamban született meg ez az intézmény, ez az éjszakai polgármesterség. Voltunk is 1-2 olyan konferencián, Stockholmba, Hollandiába, Németországba, ahol megpróbáltunk egymástól tanulni. Játszhatjuk azt a hülye játékot, hogy én csak nappal létezem, de nem, hát éjszaka is vagyunk. És hogyha az a cél, hogy mindenki legyen otthon este, akkor abból egy beteg közösség lesz. Budapestet tudatosan úgy marketingelték, hogy ez egy észak-balkáni Disneyland alkohollal, gyere ide, mert épp még a te pénzed is elég ahhoz, hogy Isten királynak érezd magad. Van egy mag jó szándékú emberekből, akik azt szeretnék, hogy ez az egész ökoszisztéma, amit éjszaka működik, az egészséges legyen. Nekem ez egy ilyen jó kertes kép, hogy ez az egész olyan néha vissza kell nyesni dolgokat, néha karót kell mellé kötni, hogy fel tudjon ráfutni a dolog. Meg van olyan gyom, amit ki kell tépni, és ezért, de az, hogy így legyomírtózzuk, vagy beszántjuk, vagy gyors megoldás nincs. És ehhez nem volna baj egy kis kormányzati, MTÜ-s, fővárosi, nem tudom milyen akarás is. Azt gondoljuk, hogy ez pont egy olyan érték Budapesten, amit pont erősíteni kellene, nem pedig elnyomni. Jár kellemetlensége, sok kellemetlenség, de semmi sem megoldhatatlan. Szerintem az a hív, amivel elkezdtek jogot alkotni itt a 2019-es önkormányzati választások után, az indokolatlan volt. Én szerintem az éjfeles zárás nem megoldás, főleg akkor, hogyha egy csomó helynek éjfélkor kell bezárnia, egyszerre kijön 32 000 ember az utcára, sokkal rosszabb, mint hogyha valaki 3-kor zár, 4-kor, reggel 6-kor, stb. Hétköznaponként 10 órakor be kell szednünk a teraszt. A nyári időszakban ez eléggé bután vette ki magát, mert gyakorlatilag voltak olyan napok, amikor 10-nél előbb nem is jöttek vendégek. Én annyira dühös voltam ezért, hogy így ott ültünk kint, és még jó idő volt, és akkor jött a Gyuri, ugye, hogy akkor pakoljuk be, vagy be kell pakolni, tudod, a teraszt, és így most ez komoly? Nyilván a magyar vendég is nehezen érti meg, hogy mi a fene ez a dolog, de a külföldi vendég, amikor iszik kint a teraszon, és 10 óra előtt 10 perccel szólok nekik, hogy 10-kor be kell zárnom a teraszt, nem tudják, tehát nem értik. Amíg tudnak az emberek venni italt, amit az utcán fogyasztanak el, addig hiába szívóznak szegény kocsmárosokkal, hogy hagyják be a bárszékeket, mert a vége úgyis az lesz, hogy a
a dobozos sörrel nyomják ugyanúgy kín az emberek, és akkor az jobb. Mi nem tehetünk semmit az utcán. Ugyan egyébként felelőssége a vendéglátóhelyeknek azon a módon, hogy az ő vendégkörük van kint az utcán, de semmilyen eszközük nincs arra, hogy ezt tudják kezelni. Hát egyáltalán nem következetes, és pont azok szívnak, akik itt hozzátesznek. A vendéglátósok többsége az nem valamilyen gyökér figura, aki azért csinálja a helyét, mert nem tudom, csak pénzt akar, és ők nem akartak zajt, nem akartak koszt, és nem akarták az utcánvizelést. De ez is elsősorban az önkormányzat és a városvezetési támogatás hiányában nem tudott megvalósulni a mai napig sem. A szubkultúrák a buli negyedben sem maradtak törzshelyek nélkül. A művészközeg közkedvelt helye lett a kisüzem, vagy a központ, vagy éppen a Madács tér többi helye, mint a telep. A színműsök pedig a Múriba jártak lazítani, vagy éppen próbálni. Az egy nagyon-nagyon jó jel, hogyha egy kocsmának már van beceneve. Én például ezen a mai napig csodálkozom, meg kicsit nem is hiszem el. Tehát ugye mindenki azt szokta mondani, hogy a Muri egy fogalom lett a városban. Minden úgy kezdődött, hogy egy este a Kárpáti Palkó beténfergett. Neki volt egy másik törzshelye, ahol azt hiszem összeveszett valakivel, talán a pultossal, és dühében, és ide soha többet nem jövök felkiáltással távozott. És akkor egyszer csak megkérdezték, hogy tarthatnának-e ők fönt egyébként a galérián egy felolvasó próbát. Én mondtam, hogy egyáltalán nem zavar. Végül sem hajnali 2-3 óra felé már egy ilyen veszett, trappolásos, italozásos éneklésbe fajult ez a dolog. Egy idő után már nem volt olyan a budapesti színházi világban, és aztán később a magyar színházi világban forgó személy, aki legalább egyszer benne ment volna az Úri Muriba. A Vas utcában vannak a színházasok, a Szent Királyiban vannak a filmesek. Voltak, most már nincsenek. És itt tudtak ezek az emberek találkozni. Ott a bejárat, és akkor ott fönt laktunk. Ott vágtuk a filmet. Amire befejeztük a filmet, ez már törzshely lett. De úgy gyakorlatilag mindenkinek, aki az SZF-re jár. Hát az nagyon fura lett volna, hogyha ha nem az Úri Muriba forgatjuk a rossz verseknek ezt a jelenetét. Jó, hogy a zenekar, az meg a kicsi, meg az új meló, meg ezek a kis privát szarjaitok, ezek ilyen kurvára fontosak. De az, hogy élünk, bazd meg, és hogy hol élünk, és hogy a társadalom... A fél liter ingyen zenekar alakításáról és egyéb kulisszatitkokról... Lejöttél ide, és itt is leültél egy székre, és castingoltál ugyanúgy. Hát nagyjából behangoltuk. Egyébként erre ki kell térnem a lángoló nevű italra. Valójában ez úgy történt, hogy egy borzalmas sieléssel a rendelkezésünkre álló alkoholokból összeállítottunk egy italt. Egyszer iszik az ember, utána tényleg, és pont olyan, mint egy ilyen rajzfilmbéli felfújható gumikalapáccsal lesújtana ránk egyébként valakit. A karamellizált, megégett cukrot a lime-mal be kell harapni, miután a rettenetesen rossz és erős italt megittuk. És valahogy a végén az egész jó lesz. Nekem nagyon-nagyon nagy élmény volt az, amikor bekerültem abba a magba, akiket zárás után beengedtek. Régen elveszett az esőben a tánc, fikcionizált. Szabad az. Mikrofon ugye erről szól, az open mic. Bárki eljön és bármit játszhat. Some local legends here tonight for you. I don't want to. Lámpásnak van egy saját varázs. Here he is. Én nagyon szeretek improvizálni, szeretek jamelni. Mindig új emberek állnak előttem. Kipróbálhatom azokat a dalokat, és meglátom a reakciókat az embereknek. Ha egy teljesen ismeretlen, és ma este is volt egy ilyen, megadtam neki ezt az esélyt, mert ez egy jó kockázat. Olyan tehetségekkel tudsz itt találkozni, hogy hihetetlen. Nagyon szeretem a Open Mic Jam Session közönségeket, és Lámpáson mindig a legjobb volt, és ezt Gábornak köszönhetjük. Van egy ilyen gyönyörű kiszámíthatatlansága. Én sem tudom, mi fog történni egy este. Egy millió dal született itt. Sokszor nem tudják, de lerakom a telefont a színpad elé.
és felveszem, amiket improvizálunk. Olyan sikersztorikat magunknak mondhatunk, mint Kálai Sanders András, de még ezt folytathatnánk. Nem lett volna a Lámpás, akkor talán nem lenne a zenekarom. Kisüzem az egyetlen big klasszik. Az én számomra a kisüzem az például nem elsősorban nem egy üzleti vállalkozás, hanem talán inkább egy társadalmi misszió. Ez a nappali, mivel lejárok enni, lejárok dolgozni, aztán a másik meg este, amikor meg berúgunk. Nekem ez nagyon családias. Iszonyú elfogadó, iszonyú olyan életszerető. Pesti vendéglátásban én 14 évvel ezelőtt keveredtem bele. Így megvan ez a kettősség, mert szeretjük is azt, hogy lett ebből valami, meg hiányzik az a régi vonal, amikor elmentél egy, nem tudom, a Szóda pincébe, 30 emberrel táncolni, és 15 éve pont ilyen volt egy este, vagy egy pince, egy eldugott kocsmában, hogy azért mentél le szívesen, mert tudtál beszélgetni egész este. Kapaszkodom a fejűben, nem esetek rá a földre. Sok lenne ott a bajom, ide fent jár át a nyugalom. Nézd rám és úgy volt, nem vagyok boldog. Nincs célom, tervem, s mégis lélegzem. Láthatok a videót? Igen. És mi van? Annyit mondanak, hogy a szórakozóhelyeket bezárják, és hogy rendkívül jogrend lépője van. De mikor? Most? Ma éjféltől. Leghülyébb skifit nézni az ember, és aztán kiderül, ez a valóság. Este 7-kor elmentem a Király utcán, és nem volt senki az utcán. Bazd meg, hát most mit tudunk csinálni egy ilyen helyzetben? Rendezvényt ellenőrizni fognak. Kell pénzbírságot szabnak ki, és azokat a helyeket, ahol nem tartják be a szabályokat, de fogják zárni. Tehát akkor holnap mi nem nyitunk ki? Ez nagyon úgy néz ki. Sziasztok, jó éjszakát! Viszlát! Rossz volt látni a környéket is. Volt egy pezsgő élet, ahol csomó ember megfordult, és folyamatosan történtek a dolgok, és rossz volt azt látni, hogy egyik másodperccel a másikra, mint hogyha elvágták volna. Kívánt itt van? A sportrendezvények, vagy miről beszél? Azok igen, minden harmadik széken ülhetnek. Meg a mozikban, meg a színházakban. Tehát a színházak is nyitva lehet, igen. Szevasz, Lacikám! Hello, Laci! Azért durva ezt látni, nem? Hogy itt gyakorlatilag márciusig 3 éven keresztül minden nap brutál mennyiségű ember. Meg se álltunk. A legrosszabb ebbe ez a hintázás, hogy nem tudod, hogy akkor most 2 hét, 2 hónap, 2 év. Hát csak legyen most már ennek vége. Hát csak mikor lesz vége? Hát szerintem pünkösd, mondom, de fogadhatunk megint. Legfőbb kihívás az a bizonytalanságnak az elviselése. 2 hétre bezárunk, 2 hónapra, nem tudom, jön a segítség, a kormányzati, az EU-sa, nem tudom, megsegítenek, várj, kitarts ki, most már. Kicsit olyan, mint az ilyen western filmekben, ahol ott így a szénabogját viszi a szél, és ilyen bereteszelt ablakok, és ilyen furcsa arcok néznek ki. Fizetünk itt mindenféle hozzájárulást már nem tudom mióta, és amikor valami szakmai képviseletnek meg kéne jelennie, akkor felkapcsolják a villanyt, és eltűnnek a buliból. Teljesen magadra vagy hagyva. Ne fizessünk járulékot a bejelentett dolgozók után, de persze a béreket oda kell adni a semmiből. Irgalmatlanul kibasztak ezzel a szektorral. Csak szimplán kinyitottunk az akkor éppen aktuális szabályok szerint, és mégis bezáratott minket a rendőrség. Teljesen fizetésképtelenek lettünk. Nyilván a vállalkozónak mindig van pénze, mert a semmiből csinálja a pénzt. Végül tényleg egy szágatjába
ért minket a nyitás. Támogatás az egyáltalán nem volt, szóval teljesen magunkra voltunk hagyva. Ennyire kiszolgáltatottnak életemben nem éreztem magam, és ezért ez egy ilyen, nem te így levetköztetnének a Rákóczi úton, hogy sétálj végig rajta. És hát ezt senki nem gondolta, hogy ez ennyire hosszú és rögös út lesz. Hogy nem kaptunk semmilyen segítséget. Tehát mivel most nagyon az a kormány kommunikáció, hogy de, én azt azért el akarom mondani, hogy nem. Igazából az ijesztő az egészben az, hogy ilyen még miért ne lehetne pár év múlva is. Beszélnek a drogról, az erősítésről, kikapcsolvál ebbe a korban, az meg... Halló, halló, hello, halló! Hello! Ábel, mondj valamit! Covid! Most mondok valamit. Ez egy ilyen öröm ünnep, hogy kvázi újra vagyunk, újra folynak csapolt sörök a ország különböző csapjain, és végre van újra vendéglátás. Az újraítás napja az olyan volt, mint egy átlag szilveszter szorozva 3. A Deákról úgy jöttek az emberek, mintha repülőgépek szálltak volna valami óriási reptéren. Annyi embert én még nem láttam egyben. Amikor elindult, akkor képzeld, idegbajt kaptam attól, hogy ebben a szép csendes kertben miért jön ez a sok barom. Ez sokkoló volt itt fél év csend után. Srácok is azért keményet mentek. Aki túlélte, az hálás lehet az ének, hogy ezt kibírta. Azt tetszik. Egyébként ez szép látvány. És akkor ugye a fővárosi kezelésű sirályként futóhely az a következő. Ott még kint is van a sirály plakátja. Ja nem, már a Gödörnek a plakátja. Már a Gödörnek van, igen. Most az lesz a név simán és salangmentesen, hogy Gödör. Közben a múlt kultikus helyei ismét visszacsatlakoznak Budapest kulturális vérkeringésébe. Legendás hely volt a Gödör Klub az Erzsébet téren, mely aztán többször költözött, vándorolt a buli negyedben. Nagyon jó ide visszajönni. Azon itt tökre paráztam, hogy itt lesz valami, és azt nem mi fogjuk csinálni. De aztán így kb. Mit tudom én, egy ilyen 5 perccel később azt mondtam, hogy ez kurva jó. Tehát, hogyha minden jól megy, akkor mi majd itt csinálunk újra programokat. Igen. És akkor ez Gödör? Ez lesz Gödör állás sirály. Igen. A régi tilos az helyét azok a srácok vették át, akik korábban olyan legendás helyeket alapítottak, mint a Zöld Pardon, az Instant vagy a Kuplung. Mit szólt ehhez Vova? Gimis időszakomban működött a tilos, de ezzel sokat jöttünk. Szeretnék továbbvinni a tilos az nevet. Szabadság, meg nyitottság, amit sugárzott a hely, az nyilván minket is megfogott. Szerintem most is létező a helyet belengő dolog. Én mondtam, hogy szerintem butaság. Szerintem tök jó, hogy ez tilos. Büszkének kellene lenni a Vovának. Igen. Szerintem mindenkinek jobb az, hogyha valakinek saját identitása van. Hát egyfajta emléket állít ennek az egésznek. Igen. Tiszteletet, tisztelgést nem várunk el, hál' Istennek élünk még. Én szerencsétlen ötletnek gondoltam, hogy a tilos az ilyen formán próbálják meg föléleszteni, föltámasztani, mert az úgysem sikerülhet, de megtiltani persze nem tudom. Aztán lett ugye Vovával ez a vitaszerűség, hogy szabad-e tilos az hívni, de engem tök egyértelmű volt. Tehát a 90-es évek elején itt lévő tilos az ha újra megcsinálnánk, de mindenki tudja, hogy ez nem lenne egy túl értelmes húzás. Nyilván nem akarja visszaadni senki mert nem is lehet. Hát a múltat azt tőlem már senki nem beszél. Pontosan tudjuk, hogy mi történt. Ezért nem értettem, miért volt ez a kávária. Tilos az volt egyszer, és erre büszkék vagyunk. Azt mi csináltuk, és nem lesz még egyszer. Tegnapban megint az volt a fura, hogy egyébként több volt a magyar, mint a turista. Piszok jó. Nagy ajándék ez az ingyenterasz. Javult a helyzet a lakókkal. Amit a korona hozott ebbe az elmúlt 9 hónapban, ez szerintem nagyon sok embernek nagy pofon, még azoknak is, akik idáig jellemezték. Most lehet, hogy az unokája pont elveszítette az állását. Az a törzs vendéglátós kör, aki ennek a környéknek az alapjait lerakta, azok most már máshol keresnek új lehetőségeket. Sokan mennek a Dunakanyarba, sokan mennek a Kályi-medencébe.
rengeteget voltam Salföldön. Hát a tompa fölöttünk, imádtuk a helyet, imádjuk az egész Káni-medencét, hogy azt az egész kis falut, ahol a művészek élnek, ugye ott festők sorba azon a kis utcán, és ott, hogy egyszer csak itt van egy csapat, és ráérez, hogy ott kell csinálni egy passzot, ami a bánya, ami meg megint kurva jó. Elkövettem egy hibát, és hagytam a barátaimat rábeszélni, hogy beszálljak egy balatoni kezdeményezésbe, úgyhogy egy kicsit nyarant a Balatonon vagyunk, a bányában. A fiúk a bányában dolgoznak. Valakinek eszébe jutott, hogy itt kéne csinálni egy ilyen dolgot. Egy volt, nem tudom, kőbányában. Vagy... Olyan menő, hogy itt csináltatok valamit, mi is néztük ezt a házat. De vagy nem ők csinálták meg. De nem ők csinálták meg. Egészen elképesztő az egész vidék, és akkor így kb. El is határoztuk, hogy mi itt fogunk élni, és akkor a párom csak egy dolgot kért tőlem, hogy akkor ide ne hozzunk üzletet, meg itt ne vállalkozzunk, és azt látom, hogy nem tudok kimenni a vízre, nem tudok enni, nem tudok inni, és akkor megfogalmazódott bennem, hogy megpróbálom megteremteni így a Dunakanyarnak a szolgáltatási hálóját. Ez egy nagyon jó helyszín. Egyszerűen erre van predesztinálva, hogy itt is megjelenjen valami olyan, ami így az éjszakához köthető. Az nem a EasyJet-es meg a vizeres tömegturizmus, hanem az, hogy biztonságosan tud olyan élményeket adni egy nagyon széles rétegnek, amit egyébként nem biztos, de nem jönne létre valószínűleg. Szeretjük, ha van élőzene, meg a kultúra ott van a sörhab tetején. Én például erre a helyre szoktam elbiciklizni a fiammal sakkozni. Kultúrából nőttek ki, nagyon kemény kulturális identitással születtek, aztán egy kapitalista lett mindegyik. És ez elkezdődik onnantól, hogy a 90-es években a rendszerváltástól, akkor csinált néhány ember tök veszteségesen kulturális helyeket, a 2000-es évekre megtanulták néhányan, hogy hogyan kell ebből nullára kijönni, és 2010-15-re meg hogy hogyan kell ebből piacot csinálni is. Megtisztul a piac, és érdekes lesz, hogy kik jönnek a helyébe, nagyon érdekes új világ elé nézünk. Tehát az már biztos nem lesz, ami volt. Megváltozott a politikai klíma, korlátozzák az ottani vendéglátóhelyeket, a nyitvatartásukat. Hogy a fák nem nőhetnek az égig, tehát egyszer valamikor lecsapják ezt. Én is nyitottam ki Belvason kívül is, Budán is, több, akár más típusú helyet is. Most már félünk és több lábon állunk. Én azt gondolom, hogy eleve nagyon-nagyon sok tőkét betettek erre a környékre, ezt működtetni kell. Baromi sok melón van benne, hát az ember nem adja csak úgy fel. A Madách tér szerintem az stabilan keresett helyszín lesz. Nyilván azért, mert magyar közönséget látunk a legfőképp. Egy ekkora város, ami nem tudom, mostán 15. legnagyobb vagy hányadik Európában azért, tehát nem engedheti meg magának, hogy ne legyen éjszakai élete. Tehát ugye Bécshez mérve magunkat, ami egy ilyen zahert eszegető idős hölgyek kesztyűben, itt meg ugye a fekvehányó, nem tudom, britek, tehát valahol itt a kettő között van az igazság. Ez egy organikus fejlődés, ez magától alakult ki. Budapest egy nagyon cool város, és úgy gondolom, hogy inkább említsenek minket Berlinnel és Amsterdammal és Prágával egy lapon, mint a többi unalmasabb európai várossal. Tehát az ingatlan helyzetnek is vége. Ült itt egy nagy ingatlan befektető, és egy körbenézett, és azt mondta, hogy tehát ő nem érti, hogy ezek az ingatlanok miért vannak itt. Tehát, hogy hát azt értjük ugye, hogy ezek beépítésre fognak kerülni, és ez már el is indult, meg lehet nézni a Kuplungot, és egy jó pár tradicionális romkocsmát lebontottak és építettek helyette szállodát, társasházat, ahogy a forradalom és megeszi gyermekeit. Az a konjunktúra, amit a romkocsmák elindítottak, annak az az eredménye, hogy megeszi a romkocsmákat. Nem gondolom, hogy egy ilyen negyedet át lehet helyezni, hiányozna sok embernek, és még a panaszkodó itt lakóknak is, hogyha egyszer csak itt kihalna a történet. Olyan jó adottságú ez a hely, hogy világos, hogy jó oldalán van az utcának. Ez mindig turista negyed marad, bármit. Igen. Na, ennyit nem beszélgettünk 20 év alatt.
hogyha egy ilyen 10-15 évet visszamegyünk, akkor azért egy sokkal szorosabb mag volt. Picit ez így eltűnt a mostani vendéglátásból. Most ez a forgatás hozta elő egy kicsit, hogy ez megint összerázódik ez a csapat. Nekem iszonyúan melengeti a szívemet ez az egész projekt, amit csináltok, mert pont azon gondolkoztam, hogy ez pont egy kis ilyen retrózás, majd így tényleg majd berakom otthon a CD-t, és így megnézem, és így majd mondom a gyerekeknek, hogy nézd meg a Szepét, meg a Kautácska Dávidot, hogy néztek ki 20 éve. Az a típusú buli negyed, az már soha nem fog újraéledni. Annyira megváltozott a környezet, hogy most megint egy újabb dolog fog kialakulni. Más lesz a világ, tehát más lesz az igény, más lesz a szempont. Újra felépíteni ugyanazt a Nimbust egyrészt baromság is lenne szerintem, másrészt pedig nem is lehetséges. Arról szól ez a történet, meg arról szól ez a film, hogy hogyan öregszik együtt velünk ez a sztori, hogy a tilosból hogy nőtt ki a szimplán keresztül egy ilyen budapesti undergroundból mainstreambe menő dolog, és akkor hogyan vannak helyek, amik nagyon hasonló attitűddel, de már egy ilyen természetközeli helyen akarják ugyanazt a kultúrát adni, és gyakorlatilag ugyanannak a közönségnek. És hogyha ez minél sokszínűbb, minél több kultúrát tartalmaznak a kicsapott sörhab tetején, minél több olyan dolog jelenik meg, ami szerethető érték, akkor az jó lesz mindenkinek. Itt a 1904, ez meg 2016, 8, 20, hogy valami ilyesmi a dolgunk, hogy ez az illeszkedés, ez jól sikerüljön. Hogy ne feszült legyen ez a találkozás, hanem valahogy így organikus, meg élő. A fel